Sziasztok! Megérkeztünk a Heathrow repülőtérre itt Londonban. Jó korán van még, körülbelül 8 óra, 8:45 lehet. Nem késett a gépünk, hála Istennek, 7 óra 5-kor szálltunk fel Zürichből, és már itt fogjuk tölteni a reggelünket, illetve a délelőttünket is. Viszont a szállást nem tudjuk elfoglalni, csak délután 3-tól, és az a tervünk, hogy most bemegyünk a Piccadilly Line-nal, hiszen itt mindegyik metróvonalnak van egy neve, van abból is 12 itt Londonban, és mondjuk az Earl's Court, ez közel van hozzánk, az Earl's Court megálló a mi szállásunkhoz, és ott szeretnénk ezt a pakkot betenni egy csomagmegőrzőbe, hogy a városnézésbe a gurulós bőrön ne zavarjon. Most felszálltunk a Piccadilly Line-ra, ugye ez a metróvonal visz be a legolcsóbban titeket a belvárosba, hogyha ide jöttök. 2 lehetőségetek van, vagy vesztek napi jegyet, hogyha esetleg még aznap, ugye, hogyha ma mi este visszarepülnénk Zürichbe, akkor az érné meg a legjobban, és akkor 22 font per főért egy egész napot az 1-től 6-5 zónáig tudnánk használni. Viszont mi nem innen fogunk visszarepülni Zürichbe, hanem egy másik repülőtérről, és 2 napot vagyunk itt, ezért sem vettünk napi jegyet. A második az pedig az, hogy van lehetőség venni Oyster kártyát, ugye itt így hívják ezt a kártyát, amit mindig odaérintesz a kapuknál, viszont hogyha nektek van egy PayPass-es ilyen érintős kártyátok, akkor csak mentek a kapuhoz, odaérintitek, arra figyeljetek oda, hogy mindig ugyanazt a kártyát használja ugyanaz a személy, és akkor csak mentek és használjátok. Pay as you go, tehát fizess annyit, amennyit utazol jeligével. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Találtunk egy olyan csomagmegőrzőt, ami 24 órán keresztül nyitva van. Ez az első választásunk, ez nem volt jó, mert ez csak 7:30-ig van, úgyhogy akkor sietnünk kellett volna, hogyha ezt választjuk. De itt a sarkon túl van egy másik, úgyhogy megyünk oda, körülbelül 5 fontba fog kerülni egy darab csomagnak a megőrzése. Szóval úgy működik ez az egész, hogy ide jössz az üzlethez, persze előtte kikeresed, hogy luggage storage, beszkenneled itt a QR kódot, 10.000 fontig vagy dollárig biztosítva van amúgy a csomagod, és akkor itt kiválasztod a menübe, hogy körülbelül mikor szeretnéd elhozni, hány darab csomagot szeretnél leadni, és akár Google Pay-jel is ki tudod fizetni. Szerintem ez tök jó. Most, hogy leadtuk a csomagot, egy kicsivel könnyebbnek érezzük magunkat, 2 hátizsákkal fogunk a mai napon sétálni, holnap pedig valószínű csak 1-jel, és hát ide értünk, de még így nem szoktam hozzá ehhez a gondolathoz, hogy hol is vagyok. 3 órakor keltünk fel megint, úgyhogy még éledezünk szerintem. Egyelőre még úgy kell az útra is lelépnünk, hogy jobbra-balra nézzünk, mert nem tudjuk egyelőre, hogy melyik irányból jönnek az autók, annak ellenére se, hogy oda van írva. És mi mással is kezdhetnénk a városnézést, hogyha nem azzal, hogy megtudjuk, hogy hogy alapították Londont. Időszámításunk előtt 43-ban a rómaiak alapították meg Londiniumot, majd a római birodalom bukása után Londinium is hanyatlásnak indult. A szászok újra kezdték építeni a várost, majd az idő során a Londinium név Londonra változott, és a normand hódítást követően Anglia fővárosa lett. Ez volt tehát Londonnak a rövid története. Ne csüggedjetek, még nagyon sok ilyen történelmi jelentőségű épületnél fogunk megállni és mesélni róluk.
mint például most itt van a Természettudományi Múzeum is mellettünk. Ebben a múzeumban a természet és a tudomány elevenedik meg, több csontváz ki van állítva, mint például egy nagy bálna csontváza van kiállítva most az előtérbe, előtte pedig egy dinoszaurusz csontváz volt kiállítva, és az emberi evolúciót is nyomon követhetjük. Egy gyors táskaatvizsgálást követően most itt vagyunk a Hince teremben, ahol, ahogy bejössz, a kékbálnának a csontváza függeszkedik a tetőről, és itt, hogyha meg ide néztek, akkor pedig egy zsiráfnak a csontvázát láthatjátok. Ő pedig itt Charles Darwin, brit tudós, aki kidolgozta az evolúció elméletet, és nagyon híres műve, a Fajok eredete 1859-ből. Őnek is köszönhetjük ezt a gyönyörű szép múzeumot. Ti hisztek az evolúcióban? Annyira szép ez az épület, annyira részletesen ki van dolgozva minden egyes szeglete. Az ablakok is gyönyörűek, meg így akármerre, amerre nézel, gyönyörű szép. És milyen jó az, hogy ingyen be tudsz ide jönni, és körül tudsz nézni, mert ez a te fejlődésedet is segíti. És láttunk iskolás csoportokat is, akik jöttek ide. Amúgy most feljöttünk ide az emeletre, és most innen fogjuk nektek megmutatni, hogy hogy néz ki a lenti tér, illetve a kékbálna. Amúgy érdemes, ahogy a korábban is említettük már, az épületnek minden egyes kis részletére figyelni, mert mi most szúrtuk ki azt csak, hogy így néztük itt a teret, hogy itt a sarokban úgy van kifaragva a dísz, a majmocskák, mint hogyha mindegyik mászna így felfele. Ez is annyira jó. Nézzétek meg ezt a hatalmas, óriás szekvolyafát. Ugye mi jártunk a Sequoia Nemzeti Parkba Amerikába, és lelgettem ilyen fákat, de annak nem volt ilyen hatalmas törzsátmérője. Ennek kb. 6-8 méter lehet az átmérője ennek a törzsének, és 1300 éves volt, amikor kivágták. 1890-es évek végén. Ez mit megélt a történelemben ez a fa, te jó Isten? Nézd, itt vannak a Rossnak a kedvencei. A fosszíliák? Ti szeretitek a jó barátokat? És itt van egy ajándékbolt. Ő pedig Darwin. Na, nézd, hogy meg van illetődve. Ne bújkálj! Mindig hülyét csinálsz belőlem. És én meg tűröm. Nem tudom, melyik őtök aranyosabb. Miért nem ültetsz rögtön egy papagájt is a vállamra? Kijöttünk a múzeumból, szerintem nagyon érdekes volt. Mindenképp megéri ide bejönni, hogyha itt jártok a környéken és van annyi időtök. Legalább egy picit nézzetek körül, mert nagyon érdekes. Most pedig megyünk tovább a Hyde Park irányába, gyertek! Ugye azért is mozgunk itt ismerősen Nagy-Britanniába, meg Londonba is, mert most vagyunk itt kb. Negyedszer, hiszen még körülbelül 6 évvel ezelőtt voltunk mi már egyszer itt, egész Nagy-Britanniát körbejártuk, és nagyon jól éreztük magunkat. Szó szerint egy otthoni magyar rendszámos autóval ide eljöttünk, ellenkező oldalon szépen mentünk, egészen fel északra Skóciáig, kb. Egy hónapot töltöttünk itt, és nagyon sok helyen láttuk ezt a Pret a Mangert, vagy Pret a Manger, nem tudom, hogy kell mondani, mi csak Pretnek hívjuk, ahogy ide is rá van írva, ez az angol Starbucks. Tényleg mindenhol láttuk, sose próbáltuk, még van kávé, saláta, szendvics, péktermékek, úgyhogy most megkóstoljuk ezt a cappuccinót, kértünk, és ezt fogjuk most elszürcsölni. Ez pedig itt a Harrods luxusáruház, ahol található többféle divatmárka, élelmiszer és egyéb kiegészítők, kis lakáskiegészítők. A története ennek az áruháznak egészen 1834-re nyúlik vissza, amikor Charles Henry Harrod megalapította a kis élelmiszerboltját itt ezen az utcán,
és mára pedig egy világhírű luxus divat áruházzá nőtte ki magát. Na, bemegyünk? Akkor menjünk. Felmegyünk az egyik emeletre, ahol a játékrészleg van, hiszen a Harrodsban a játékrészleg is nagyon fontos, és nagyon híres, mert itt mindig megkapod a legújabb, legdrágább játékokat, illetve megnézzük még, hogy milyen kajanegyed van, illetve milyen élelmiszeráruház található itt benn, és rengetegen dolgoznak ebben az üzletben, úristen. Ez pedig itt már a gyerekek birodalma, gyerünk! Azért mit megadtam volna, amikor kisgyerek voltam, hogy egy ilyen autóm lehessen, és ilyennel lehessen. Nagyon nagy ez az áruház, és most ilyen egyiptomi részhez érkeztünk, ahol részletesen meg van csinálva. Én imádom ezeket a falfestményeket, ezeket az egyiptomi dolgokat. Nekem is ilyen kereszt van a nyakamba. Váltakozik a szín folyamatosan, és az emeletek is ilyen egyiptomi írással vannak. Bejöttünk a food marketra, és mindenféle kaját lehet itt venni, friss húsárút, halat, van hentes is, természetesen minden nagyon gusztusosan van tárolva. Átjöttünk ide a pékáruk és a kávézónak a részlegére, ott hátul vannak a friss péktermékek és a kenyere, itt pedig középen le lehet huppanni és el lehet fogyasztani az általad választott süteményt kávéval vagy teával. Láttál már olyan mézet, amiben csipotle van? Hogy micsodát? Gyere, nézd! Úristen, mi van? Úristen! Biztos, hogy finom. Igen. Ez durva. Rengeteg különlegesség van itt amúgy. Ez például itt egy ilyen középkeleti fűszerekkel tarkított mézecske. Ilyet se ettem még. Nagyon igényes, szép, nagy üzletecske, igen, ahol fényesre nyalják a hátsó fertályot, ha akarod. És a tea nem hiányozhat. 12-be kerül egy ilyen doboz, ebbe 50 darab filter van. Én azt gondolom, hogy ez annyira nem is drága, és még a dobozatok is megmarad. Kis emlék. Citronfű és gyömbér. Fú, nagyon jó. Most, hogy kisétáltunk a Harrods áruházból, észrevettük, hogy nincs is olyan messze a Buckingham palota, úgyhogy most oda fogunk elsétálni, és tök jól érezzük magunkat, nem is tűnik fel, hogy már elég sok kilométert megtettünk a városban, de mindenhol van egy látnivaló, nem terveztük például, hogy bemegyünk a múzeumba, aztán mégis bementünk, láttuk az áruházat, el tudtunk menni ott WC-re, szóval tök jól érezzük magunkat, olyan jó így sétálni ebbe a nagyvárosi életbe, belecsöppenni. Ugye több mint 9 millió ember él itt ebben a városban, jól érezzük magunkat, ez a lényeg. Ugye a Harrodsból, itt végig sétáltunk ezen a széles utcán, átjöttünk az emlékmű alatt, és most már itt vagyunk a Buckingham palota felé vezető úton, ahol található 5 gránitoszlop, amire különböző országoknak a nevei vannak ráírva, és azért van itt ez az emlékmű, mert ez annak az 5 millió embernek állít emléket, akik a brit nemzetközösség országaiból származnak, és az első és második világháború alatt veszítették el az életüket. Az előbb itt voltak a lovasrendőrök, és milyen jó látni őket, hogy nem autóval mennek, hanem lóháton mennek. Egy csomó park van itt, ezek a város tüdejei, mert napközben akár 11 millióra is megnövekedhet az embereknek a száma, és ezért fontosak ezek a parkok, meg gondolom ők is így kímélik a környezetet. Milyen jó szerintem amúgy az, hogy vannak lovasrendőrök itt, ez is megadja a városnak a hangulatát. Akkor ideértünk a brit monarchiának a legfontosabb intézményéhez, a Buckingham palotához, ami a turistáknak az ezreit vonzza minden nap ide. Ugyancsak az őrségváltás, ami minden nap 11 órakor kerül itt úgymond megrendezésre, és azt lehet itt megnézni, viszont mi már
ezen túl vagyunk, már 2 óra is elmúlt, és lobog a Buckingham palota tetején a Union Jack, azaz a brit, az Egyesült Királyságnak a zászlaja, ami azt jelenti, hogy az uralkodó nincs itthon, cincognak az egerek. Ha itthon van, akkor a Buckingham palotának a tetején, oda a zászlótartóra a Royal Standard zászlót szokták kitűzni. Több mint 700 szobája van ennek a palotának. Vannak állami szobák, amit különböző állami rendezvényekkor, illetve vendégek fogadására szoktak használni. Aztán van a koronázási trónterem, szóval nagyon sok szoba van. 190 szobát használnak a személyzetnek az altatására és elszállásolására itt a palotán belül. Eredetileg itt a Buckingham házát, amit aztán György megvásárolt, egészen pontosan 3. György, és aztán elkezdték bővíteni, egészen a 19. századig folyamatosan bővítgették a palotát, és elnyerte a mostani méretét, a mostani homlokzatát, és itt a palota mögött egy 40 hektáros hatalmas nagy kert található, ahol a királyi kerti partikat szokták lebonyolítani. Ez egyébként London szerte a legnagyobb privát kert. Az őrséget 1660-ban II. Károly alapította, mikor visszaállították az angol monarchiát. A királyi őrség a királyi rezidenciákat azóta védi, és jellegzetes egyenruhájuk a piros tunika, meg a medvebőr sapka. A medvebőr sapka amúgy a napóleoni időkre utal, mert akkor nagyon divatos viselet volt. Az őrség tagjai Lee Enfield puskákat használnak, amiket ceremóniakor szoktak használni, és a puskák azok nem élesek. De vigyázz, mert mielőtt oda mennél szórakozni velük, azelőtt azért jobb, hogyha elmondom neked, hogy ők ki vannak képezve éles fegyver használatra is. Tomi azt nem mondta el, de nyáron az állami lakosztályok és a palota belső termei nyitva vannak a látogatók előtt, amikor a király a skóciai Balmoral kastélyban tartózkodik. Azért szép ez a város, nekem tetszik. Igen, nekem is sikerült így visszarázódni a londoni életbe, vagy a londoni életérzést így átvennünk, már most így a kora délután folyamán. Ugye? Igen. 6 éve voltunk itt. És 6 év eltelt. Na mit veszel észre azóta, mi változott szerinted? szerintem semmi. Minden ugyanolyan, minden ugyanaz, annyi, hogy több elektromos taxit látunk. Semmi meg a reptéren is volt egy ilyen robot felmosó. Igen, igen. Hát jó, most egy Buckingham palotán érted, mi változzon, ott nem kell. Annyi, hogy már nem királynőjük van, hanem királyuk. De egyébként semmi változás. Nyilván mi nem itt élünk, de mint turista, nekünk nem tűnik fel semmi változás. Ez így van, én is így gondolom. És ez is milyen jó, hogy itt a királyi palota előtt kint vannak a zászlók. Igen, nagyon szép ez az út. Most erre fogunk elsétálni, és itt a királyi palotával szemben pedig a James Park van. Menjünk, nézzük meg ott, ha jól emlékszem, van kis tó is, vannak madarak, meg kacsák. Menjünk a James Parkba ide le, itt vannak lent a ludak. Nézzük meg őket. És itt pedig bal oldalunkon a Buckingham palota, jobbra a James Park, a tóval, és fölötte pedig ott a háttérben a Londonnak az üzleti városnegyede. Nem mindegy, hogy milyen tollazat van a fejükön. Rád kéne adni egyet, viccesen néznő ki. Bus stop, bus go, she stays, love grows under my umbrella. All that summer we enjoyed it, wind and rain and shine. That umbrella we employed it, by August she was mine. Every morning I would see her waiting at the stop. Sometimes she'd shop and she would show me what she'd bought. All the people stared as if we were. Ne etesd a ludakat. Nincs kaja. Nem szabad, ki van írva. Hiába jössz.
Szimpatizál veled. Szia! Hello! Szia! Hm. Szia, Lúd! Szia! Nincs itt nálam semmi, látod azért is szép. Nézd, ott vannak a kicsik. Nem úgy néznek ki amúgy, mint akiket itt nem etetnek. Jó, te is akartál nekik hozni. Én a hattyúknak akartam. Azok hátul, ott hátrébb vannak. De biztos, hogy ha lenne kaja, akkor adná ezeket. De látod, hogy nem úgy néz ki, mert rögtön lát egy embert, és már jön. Igen. Olyan jó ez itt. Itt vagy a belvárosban, és akkor kijössz ebbe a gyönyörű szép parkba. Ilyen szelíd ludak vesznek körül. Szerintem ez tök jó. Itt egy fügefa alatt állunk, és hatalmas ez a fa, és nagyon sok füge van rajta, úristen. Nézzétek meg itt is. Most megyünk ki a Temze partjára. Gyertek! Gyere, gyere! Haladjunk! Megérkeztünk a Big Benhez, London legikonikusabb jelképéhez, de ennek nem ez a hivatalos neve, hanem 2012-ben a Gyémánt jubileumra II. Erzsébet királynő után Elizabeth Towernak nevezték el. Érdekesség még az, hogy a számlapja 7 méter átmérőjű, a nagymutatója több mint 4 méter hosszú, és a kismutatója majdnem eléri a 3 métert. Harangja 13,5 tonnát nyom, na ezt hívják Big Bennek. 1859-ben az első használat után az eredeti harang szétrepett, és ezért gyorsan önteni kellett egy újat. A tornyot egy rekonstrukció után építették hozzá a Westminster palotához, hiszen egy tűzvész miatt felújításra szorult. És te tudsz még érdekességet a toronyról? Igen. Ugye azt tudni kell, hogy az órának a járását és pontosságát azt egy speciális vashúzalból készült inga biztosítja, és ami még ennél is izgalmasabb és érdekesebb, hogy a pontosságát azt pénzérmékkel biztosítják, ugye, hogy hozzáadnak pénzérméket, vagy elvesznek az inga súlyához, és ezáltal biztosítják azt, hogy mindig nagyon pontosan járjon az óratoronynak a percmutatója és az óramutatója. Amúgy az még azért hozzátartozik, hogy ez az óratorony túlélte az első és a második világháborút is, a második világháború bombázását is túlélte, nem úgy, mint a Westminster palota, hiszen ő kapott több találatot is. Akarsz tuk-tukolni? Nem, itt nem. Nekem jó a séta. Majd Mumbaiba. Igen, már járunk vagy 20 000 lépésnél, és még sehol se tart. No more sheltering now. Nice to think that that umbrella led me to a vow. Every morning I would see her waiting at the stop. Sometimes she'd shop and she would show. Azért még olyannal se találkoztam, hogy itt állunk a hídon, nézzük a hajókat, meg a Temzét, és ránk szólnak, hogy menjünk innen, mert hogy ő fotózni akar éppen. Igen. Hát nyilván sok a turista, de azért mi is próbáljuk tiszteletbe tartani a másikat, kivéve, hogyha már agresszív, meg többször odalép, vagy rád lép, hát akkor mi is akkor odalépünk, meg rálépünk. Igen, a franc egye meg az ilyet. Na, most pedig akkor menjünk, és akkor, ahogy beszéltük, sétáljunk ott a másik oldalon tovább. Innen tök szép rálátás van a palotára is, ugye mögötte van a Westminster apátság, oda most nem megyünk, oda majd holnap. És akkor, hogyha erre fele pedig lenéztek, akkor itt van a Westminsternek a tövében a London Eye, azaz az óriáskerék, és láthatjátok, hogy a Temzén mennyi ilyen turistahajó van, lehet azzal is körbe menni, itt van a London Eye, arra is be lehet fizetni,
és itt fogunk most a másik oldalon sétálni még egy picit. Itt van a London Eye-nak a tövében egy szabaduló szobaszerűség, rengetegen vannak itt, de nem csak itt, hanem magánál, a London Eye-nál is. Jó hosszú sor áll. Ezért szokták azt mondani, hogy vagy a London Pass-szel, vagy előre megvett jeggyel gyertek ide, és akkor átugorjátok ezt a hatalmas nagy sort. Mi mára nem vettünk jegyet, holnapra meg még nem tudjuk, hogy veszünk-e. Majd ezt megbeszéljük. De amúgy, hogyha ezzel a London Eye-jal így körbemész, akkor rálátsz az egész városra, hogyha tiszta az idő. Itt állnak sorba, ez a rendes bejárata a London Eye-nak. Nézzétek meg, viszonylag elég dinamikus a sor, de van egy gyorsító sáv is, ahova a jegy jóval drágább. Most nem tudok fejből nektek árakat mondani, mindjárt megnézem, jó? Hát nekünk frankba írja ki a Google, 21,67. Én azt szerintem az olyan 20 font lehet. Annyiba kerül, ha most én a hivatalos webhelyen szeretnék erre felmenni. Igen. Annyira nem vészes szerintem, hogy az egyik legnagyobb látványosságra fel tudsz szállni egy ilyen kabinba, és az egész város látod. Lehet, hogy holnap eljövünk. Hogyha valaki nagyon szerencsés, akkor ahogy adják oda neki itt a finom fanyit, a galambtól is lehet feltétet kérni rá. Közben már nagy étteremkeresésekből vagyunk, hogy milyen finomat és hol fogunk ma enni. És ott, ahol a szállásunk van, a király palotájának a szomszédságában, ott van egy King's Head nevű kis helyecske, és elég jó 4,4-es értékelése van. Szerintem az nekünk jó lesz. Na nem mondd! De. Emlékszel, hogy múltkor, mikor itt sétáltunk felfele a Tower irányába, ott is volt egy csomó hely, és mindig ilyen fura neveket adnak, ami angolul jól hangzik, hogy King's Head, meg Queen Head, vagy White Swan, de magyarul kicsit furcsa. Aha, de olyan jó hangzása van, és általában ezek a helyek tök jók is. Ezek ilyen pubok általában. Csapolt cider, csapolt sör, sztékek, fish and chips. És itt is milyen jó helyek vannak, ahogy sétálunk keresztül. Itt inkább bárok vannak, fagyizók és WC-k. Itt vagyunk most a Trafalgar térnél, és haladunk a Piccadilly fele, és innen még körülbelül 1 óra 20 perc, 1 óra 30 percre van a szállásunk, és most oda sétálunk már visszafele. Útközben szeretnénk bemenni majd egy ilyen szupermarketbe is, mert szeretnénk magunknak reggelit venni, hiszen egy apartmant foglaltunk, egy kis londoni szállásunk lesz, és nem akartunk most szállodába menni, és szeretnénk majd valamit a reggelire is venni. I guess that this is what they call love. Kell menned WC-re? Itt rögtön a körforgalomba. Itt az úton rögtön. Gyere, menjünk át! És itt a British Museum tövében, a Trafalgar tértől haladunk a Piccadilly felé, és arra lettünk figyelmesek, hogy itt van a Magyar Ház, a londoni Magyar Ház, és lehet, hogy jelentkezek az 5. angliai József Attila vers és prózamondó versenyre, hiszen most lesz majd. Miért ne? Na jó, csak vicceltem, nem fogok jelentkezni, azért nem vagyok elég jó. Milyen jó, hogy visszük a kultúránkat ide is, és tartjuk a... Igen. És tök jó volt így meglátni, hogy itt sétálsz, és akkor ott lobog a magyar zászló, meg minden. És amúgy a ház az a Kanadai Vasúttársaságnak az épülete volt, és nem olyan régen újították fel, és adták át. Ez egy tök jó. Senki ne felejtse el, honnan jött. Így van. Királyság. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute.
10. szobája. Ez az anyujé. Azt mondják, hogy 3 napja nem ettünk, hogy éhezzünk. Voltunk bevásárolni is, vettünk bagettet, cheddar sajtot, meg pipi húsit, hogy nehogy éhezzünk. Meg mivel én beteg vagyok, ezért egy kis sátot is. Ez az Angilali házunk, ez az Angilali. Stop and breathe for a minute. Roll it over your head, try to listen instead, won't you? És nézzek, milyen szép színesek itt a házak ebbe a kis utcába. Igen, nekem ez tetszik. Ez a környék szerintem nagyon jó, nem olyan, mint múltkor, ahol ilyen turbánosok voltak, meg ilyen fura fajzatok. Az teljesen olyan volt, mint a Közel-Keleten lenni. Az egy másik arca volt teljesen a városnak, hát az a rosszabbik arca, mondjuk úgy. Olyan helyen parkoltunk, hogy képzeljétek el, hogy a kerítés előtt volt egy ilyen kerítés, mint ami itt van. Az elé beparkolt egy autó, és valakinek útban volt, aki be akart állni, és csak úgy neki ment. Emlékszel? Többször is neki ment, neki hajtott direkt, és akkor utána, minthogyha semmi nem történt volna, ott hagyta az utcán. És akkor ugye mi meg csak ott álltunk, néztünk, nem tudtuk, hogy mi történik, fogalmunk se volt, akkor voltunk először itt Londonban kocsival, és nem tudtuk, egyszerűen meg voltunk teljesen illetődve, valószínűleg csak egy bosszúhadjárat volt, de mondjuk úgy, hogy nem a legbiztonságosabb környékre tévedtünk. Amúgy ezek a házak is itt nézd, mind színes, ki vannak festve, semmi extra, csak le vannak festve, és mennyivel másabb a hang. Nagyon jól néznek ki, és kamera van mindenhol. És tegyük is azt hozzá, hogy most viszont nem szeretnénk olyan környékre tévedni. Igen, főleg nem gyalog. Most pedig bemegyünk a Sainsbury's-be, veszünk orrsprayt, meg olyan kegyszert, ami megfázásra jó. Na, és akkor úgy néz ki, hogy sikerrel is jártunk, igen. Vettünk egy orrsprayt. Mert elkaptam valami korságot, és ezért nem vagyok a toppon, meg hát korán is keltünk. Ez van. És nézd csak, ott is van egy ilyen taverna, magyarul, egy ilyen kis fish and chipsezőhely, kis kocsma, itt a másik oldalon. De mi hova megyünk? A King's Headbe! Amúgy tudod, hogy nekem még mi az, ami nagyon tetszik ezekben a kis pubokban? Na mi? Hogy ezek az utcának az égkövei, mert mindegyik pub olyan szépen ki van díszítve, ez virágok igaz. Vannak rajta, mindig virágok vannak ott. Igen. És kis égkövei az összes utcának. Igen. Még ha nem is ilyen színesek a igen. házak, mint itt. És akármelyik városba jártunk, például Yorkba is emlékszem, hogy ott is sétáltunk, és ott is nagyon szépen ki voltak díszítve, meg ki voltak világítva, és akkor jó idő volt, mint most, és kint voltak az utcán este, és beszélgettek. Most nézd meg! Itt laugnak a muskátlik kint. Laugnak? Laugnak a muskátlik, he. És te mit rendeltél? Én fish and chipset rendeltem, nagyon szeretem. És te? Én pedig egy sajtburgert, majd kíváncsi vagyok. Igen, kíváncsi vagyok, hogy fog ízleni, meg hogy készítik itt el. Már itt régen ettünk. Volt még a választási lehetőségeim között ez a pite, az a húsos pite, de azt majd szerintem holnap fogom kipróbálni. És mivel a Merci nem érzi jól magát, így ma alkoholmentes napot tartunk. Reméljük, hogy holnap már jobban lesz, és akkor egy jó csapolt cidert, vagy egy jó csapolt sört fogunk tudni inni. Rukkoljatok! Kijöttünk a King's Headből, milyen volt a kaja? Nagyon finom volt, én ajánlom nektek ezt a helyet, hogyha itt jártok a környéken, és esetleg ugyanazt a szállást választjátok, amit mi, mert közel van hozzá, 4 percre van, és tényleg nagyon finom volt. És most szerda volt valami
kvíz is, szórakoztatják a népeket, mi is jól elszórakoztunk, ők is jól elszórakoztak, úgyhogy ez egy jó este volt. Most megyünk vissza a szállásra, mert már 8:30 van, aztán pihenünk, összeszedjük magunkat a holnapra. Előbb egy kedves úriember le akart minket fotózni, szaros nadrágba, mondtuk, hogy nem, köszönjük, megoldjuk. De elkérte volna a gépet, és azzal szerette volna. Igen, de nem tudjuk, hogy kit akart lefotózni vele. Ha tetszett ez a videó, akkor könyököljétek meg a like gombot, kolompoljatok nekünk az alpesi kolomppal, és találkozunk a legközelebbi részben, tartsatok velünk, akkor is jövünk még újabb tartalmakkal. Sziasztok! Ja! És a kommentet ne felejtsétek. Még mindig.